Sziasztok! Sziasztok! Temuhaul. Ahogy lássátok, kimondottuk, de megnéztük is már, de mindenki bemutatjuk. Várjatok, mert teszek a telomra fényt. Így. Na, És akkor így. Felkapcsoljuk amúgy a villanyt. ja, kapcsolj már fel. Mert amúgy nem látunk semmit. Amúgy. Na, Csukd be az ajtót rendesen. nem lehet már becsukni. Na, akkor első darabunk az a táskánk lesz, nem? Ne. Ne, előbb a ruhákat. A pulcsikat. Előbb a pulcsikat. De előbb. Várja. Most mind a kettő mutassuk meg a pulcsinak. Nem. Te ki is egyesével. Jaj. Na ki. Mindenki Ugye az ő ez tudták. Ezért ez csak ez iskolára van, ruhák, meg ugye ilyenek. Ez a táska, ez amúgy ilyet nekem is rendelt anyám, de lehet, hogy de nem a Ketinémek egy másik, mert neked nem ilyet rendelt anyám. Na mindegy, és akkor ez hogy lehet kisebb? Hát hogy lehet kisebb? Félreértik, mert van ilyen. Mert ez az enyém. Ketin, van ilyen, hogy félreértjük, tudod, de mi? Jó, de nekem ez az enyém, és akkor ebbe tudsz valamit tenni, ebbe a kis táskába. Hát igazából nem. Szatyor. Biztosan. Nem tudom. Kicsit összegyűrődött a Stitch. A Stitch. Hamar le fog venni, mert a Temu az mindig Temu marad. És akkor ilyen kapucni is. Dologja. Ez amúgy nagyon vastag, de kabát se kell marad. Nem, de amúgy tedd vissza tesszük. Most jön az én várjál! Stitchim, amit minden megmutatok. Hát enyém, nem tudom, az is nagyon szép Stitches. Mindegyik Stitches az iskolára van, ez csak az enyém meg a Kertin. Az öcsémé pókemberes. Az öcsémé az majd a következő. Igen, meg az öcsémké az már itt van Magyarországon. Az öcsémké az pókemberes. Nagyon hamar amúgy jön a Temus csomag. Tényleg, ember, két hetet vártunk rá. Nem, igen, 2 hetet, a miénkre 2 hetet. De a öcsémre 1 hetet se vártunk, ugye? Miénkre pedig nagyon sokat vártunk. Hát persze, már miénk sok, és akkor a Keviné az... De Keviné is rohadt sok, bocsánat. Ez amúgy elmondom, tudjátok, hogy mennyibe tett? 46.169 forint. Ez az egész 169, akkor ez 170 forint, mert igen. 9 kerekét nem bírtatni. A következő pulcsi, az is egy pulcsi, nem? Most egy kicsit ide betűrtem. Jó, mindegy, kettőnket visszatem, már nem amúgy... Jó. Ez egy tök jó ilyen Stitch. Anyukánk hazaér 3 órakor. 3 órakor. Amúgy 2 óra van már. És akkor majd... Jó, de Kati, menj már arrébb. Azért ezt direkt oda teszem. rakjuk. Jó, csak akkor menj arrébb, mert hát fel akarom mutatni. Na, merőd. Na, ez az én idén pulcsim, ez egy kapusznis. Amúgy nagyon jó, de még megmutatom, hogy áll. Te is mutasd meg. Öltesz fel addig. Vagyis húzz fel a ruhát csak. Várjátok. És akkor majd a táskát is felhúzom. Jó, úgy csináltak, hogy ne lássák. A következő szetteket is fel fogjuk próbálni. Igen. Összesen. De Katrin, kész vagy? Amúgy emlékszetek, amikor csináltunk pepkós izét, Nati, tudod? Ja, az is fönt van Az YouTube-on. nagyon jó volt. De mindenképpen, ha nem láttátok, Az nincs akkor fönt. azt is nézzetek, de YouTube-on felraktam. Meg is mutatom majd. TikTokra volt, csak lehet, YouTube-on én felraktam a Pepko halul. De nem az a Pepko haul, amikor iskolára vásároltunk. Szerintem az is megvan. Azt kitörültem én. Nem, én nekem azt szerintem azt is felraktam. De nézzük meg a következő szettünket. Szerintem nagyon. Nagyon jó. Kicsit ezért szám. És amúgy ezt így is lehet, nagyobbat is rendeltet volna. amúgy ezt így is lehet, hogy leveheted a táskát. Minden, most le is vetkőzünk. És le is vetkőzünk. Lassan, mert lejön a Stitch. Hogy is jön, de ez nem annyira nagyon van benne. Én már jön. De szerintem a Katiné szebb, mert az nekem is ilyet rendelt anyu, de nem ilyen jött, de mindegy, amúgy ez is nagyon tetszik nekem. Nem tudjuk, majd anyu megmondja. Majd anyu megmondja, hogy melyik az enyém, melyik az övének. Kb. egy méretünk. Nem egy a méretünkben. Nekem van 134-es pulóverem. Igazából srácokat kérdeznétek, akkor tényleg annyi volt. Minden meg is mutatom majd ez állás. Megmutatom. Nem hazudunk, gyerekek, sok Tényleg dolog. 46 000. Hát amúgy nem is olyan sok dolog, és most van vissza, mi az vissza, még amúgy is rohadt sok dolog. van vissza után, Utáni vét.
Igen. Nem, utánvéten vettük át ide a csomagot. Igen, és akkor majd 0 forintos lesz majd, amit majd rendelünk. De utánvétellel. Ez nem most akkor jöjjön ez. Ez akkor jöjjön ez. Ez a tiéd, mert neked átfut egy kicsit. Srácok, ugye itt van nekünk az ilyen, és várjál, rá kéne írni a nevemet. Hát én nem írom rá. Hát nem, én sem írom, csak egy növetűt. Nem, ez nem fog. Nagyon szép. Van benne kis notesz, 2 darab ceruza, egy hegyező, egy radír és egy vonalzó. Sárgában van valami. Nem lássák amúgy így. De amúgy itt van. Kicsit a háttért nézzétek el, mert Ez ilyen, kibontom én, mert nekem úgyis már ki volt bontva, mert én kibontom. én nem bontom ki. Ennyi az Ugyanaz. egész, ő megmutassa. Ugyanaz a 2. Igen, az a kettő, mert megmutatom, mert úgyis már ki volt bontva. Ilyen a dobodat, amúgy nagyon szép a dobodat. Ilyen kis Ne notesz. nyújj hozzá. És nem, és még nincs kihegyezve, majd kihegyezik az iskolába. Vagy otthon. Van ilyen, Kis te notesz, miért rendelted a csinálnak ki, csak én nem ilyet, ugye? Nem lányos, hanem Fiúsabbat. fiúsabb. Habár amúgy Ez egy- unisex a stitch, van benne egy ilyen szarság note. És akkor ezzel Amúgy úgy jó. lehet rajzolni, nem? Aha, szerintem jó. Kis figurákat. Ez ez hogyan? Szedjem ki. Ez egy vonalzó, Mutasd, de ezen nincsenek számok. De csak 11-ig. 2 de 15-ig. 15-ig vannak a számok. Amúgy nagyon jó, mert itt vannak figurák, és ezeket át tudjuk majd rajzolni. Szóval, ja. És majd a táskák fognak a végén, azok a legjobbak szerintem, nem? Annak örülök a legjobban, mert új ruháim vannak, mert én születésnapomra És a kaptam, ruhákat meg meg vettem az is a jó, magamnak. hogy a ruhákat fel is próbáljuk. Igen. Mindegy. De amit ugye kaptam szülinapomra, azokat nem. Azokat nem. Azok De nincsenek Nati, is itt. Csak nem itt a videóban Azt fogom majd tudom. bevetni. Ilyen szeriza, 2 van belőle, ugye? És amúgy tök jó, mert itt van ilyen stitchek rajta, meg ezek Ja, azok. vagy már itt Olyan is. van egy hegyező hozzá. Amúgy, ha leszeded ezt a papírt a radírról, akkor nem lesz stitches. Dehogy nem. De nem. Nem ezt a papírt, Ja, hanem azt, tudod, azt, de azt nem fogom szerintem leszedni. Én sem. A Ez lejön, stitches, akkor ilyen kamu stitches, így mert ugye le kell szedni a papírt, és már nem is lesz stitches, amúgy ennyi kis szarság van benne. De én, amúgy vannak még grafitaink újak, csak azokat hát ugye persze, pakkóba meg még vettük, meg anyukánk még mindenhol. fog nekünk venni valamit. De azok is Temuról fognak jönni a következő, majd azt is megmutassuk az öcsémnek. Csak akkor az öcsémnek meg lesz. Meg lehet, hogy még rendelünk, de akkor már Igen, 0 még forintos ilyen csukám lesz. is rászok, meg telefontokom is jön még. Igen, és akkor már 0 forintos lesz. Nem. De. Nem, arra mint rendelünk, az nem majd. Amikor ide. Nem, de egy következő, utánvétel. legyen akkor a te ruhád. Hoppá. Megint. Kinyomja a Szemed. A cipőt Van az... egy ilyen ruhám. A cipőket majd felpróbáljuk. Nem, majd Szóval, felpróbáljuk. A gyerekek. ruhákat. Most jönnek már a ruhák, jönnek meg a táskák. És akkor most ezt föl fogom húzni, gyerekek. Igen, próbáld föl. Addig megmutatom én is. Az én ruhám, az egy ilyen ruha. Az is egy ilyen szert, ez nagyon tetszett nekem amúgy. Úgyhogy nagyon jó anyagja van. Hiába, te amúgy nagyon jó anyagja van. És arra gondoltam, hogy ez tesi ruhának akar. Igen, mert fekete-fehér, de nem biztos, hogy berakom. Lehet otthonról, de amúgy tesi ruhának jó lenne, hogy lenne egy szettem. De ezt is felpróbálom én is. Addig megállítjuk a videót. Ne! Addig ne. És? Addig én addig Én így befűzöm. nézek. Kertinek van ilyen valami kötő hozzá. Ez elvileg ezt igazából tesinek akartam, de szerintem nem fogom. Vagy lehet, de befogom szerintem. Fogni, mert... Ja. Nagyon sok új ruhám van. Nekik nem annyira sok, mert még fognak kapni, de hát... Nekem azért... Jó. Na mindegy, de a Kertinek minden mutassuk. Neki így a ilyen kötő. Ja, még ilyen szedtem, úgyhogy nem tudom, amúgy jó, nem? Neked jó, nem? Úgy neked ilyen... Na jó, most akkor vetkőzünk le, és akkor... Igen, megállítjuk. Szerintem... Na srácok, itt vagyunk, csak a Catherine még azért... Ja.
felöltözik. Igen, felöltözik még a kettő. Én itt vagyok. Én is mindjárt jövök, csak már Mindjárt végig, csak nem túl lassú. kész vagyok. Most akkor szerintem jöjjön És a már terület. több ruha ne jöjjön. Aj! Akkor jöjjenek a cipők? Előbb jöjjön, előbb a cipők. Akkor előbb jön a cipő, csak keresek egy boxot magamnak. Ez is ilyen támús, szóval azt hittitek, hogy veszek magamnak egy valami 180 ezeres izékot? Nem tudod a lábodat. Ja. Bocsánat. De amúgy nem büdös a lába, hát nem azért mondom. Csak nem, hogy ne lássátok, hogy ez legyen ilyen titok. Ez a cipő, amúgy nem ugyanolyan. Ha kérdeznétek, akkor nem ugyanolyan. Most mind a kettőt fel fogjuk Tudjátok, hogy miért? Kasi, mutasd, add ide, add ide. Ne. De megmutatom. Ez egy ilyen. Nekem van meg benne ilyen. tömítés, meg Ja, mit kell. nem, mi raktunk bele tömítést, tehát nem ők, semmiképpen. Semmi. Én raktam bele papírt, mert nem akartam, hogy véljön a lábamon. Hát amúgy kicsit, amúgy nagyon jó, meg kényelmes is ahhoz képest, hogy tamus. Fel is próbálom, és majd mutatjuk. Kicsit lejjebb rakjuk majd a kamerát, vagy úgy felmutatjuk. És hátán megyünk. Hát de... Na, De egy kicsit megállítom, míg felüz. Na, srácok, itt vagyunk. Na. Kicsit kopiban is, mert csináljuk a fiúkat, és akkor Igen. majd így meg... Így áll a lábamon. ilyen az, ide, nem már ide. Ide gyere, és akkor itt látszódik. Ilyen a lábamon. Hát de Tudom, közelebbről, nagyon jó. Nati. Mi? Ilyen. Levettük. És akkor És kész amúgy vagyunk. még azt akarom mondani, hogy amikor lesz az öcsénki, akkor vele fogunk csinálni ilyen tamil haul. De ő fogja. Mert szerintem lesz nekünk is pár dolog azért, vagy nem tudom. De ez csak az öcsémnek szerintem. De majd anyám már belerakott, azok már nem... Ami az Anyukám. öcsém... Igen. Ami az öcsém, mi azok már itt vannak Magyarországon. De ami még, ugye, amiről beszéltem, ugye a csuka meg a tok. A postán még nincsen az öcsém. Ezt máma váltottuk ki. Úgy volt, hogy csütörtök reggel Igen, fogjuk, de de máma. máma reggel. Hogy most jön a ruhá. De hadd mondjam el, Oké. az öcsémé az még ugye Magyarországon van, de amit ugye mondtam, abban van a csuka, meg a ilyen konyha dolgok is ugye abban vannak, a csuka, meg a telefontokon, meg minden. Csupa Stitch lesz a konyhánk. Ja, tényleg. Na most akkor jön ez a ruha. És akkor mondd el, amit akartál. Hát és ezt akartam, és az még nincsen az még nem rendeltük, ez csak a kosárban van, de azt még Ezt még megmutassuk, és amúgy igen. ez így alapból... Olyan megmutassa, míg öltözik, addig én is megmutatom. Ez egy szoknya. Ezt igazából nem iskolára rendelt, ez csak így. Én is mondom akarok, de szerintem nem. Nekem nem annyira tetszett. Ez nagyon jó, gyerekek, ilyet már rég akartam. Meg ilyen hálósat is szeretnék Igen, majd. én is olyat akarok majd, csak Mert nem olyan- szoknyába, hanem van rövidnadrágban is láttam. Tudom. Olyan szép amúgy, az nagyon szép, ilyen Olyat hálós. akarok majd. Addig Az a megállítsuk tiéd? a videót, ameddig Öltözik, de én nem, mert én megöltözök. Ez egy nagyon szép a srácok. De Nati, te is ezt felhúzod, nem? Ha Ezt a ruhát. persze. Úgy fel is Addig, próbálom. ameddig ő fölöltözik, addig én ott leszek a videóban, és ebben ruhában. Ja. De még nem mutatsz meg magadat, majd egyszerre fogjuk. Menj arra kicsit. Nem látszod belem, csak a ruha. Így. Ez egy komoly, amúgy nagyon tetszik nekem. Hát, Úgyhogy, amúgy ja. nekem is Itt van a tetszik az. nadrágja. Tényleg tetszik nekem? Azért akartam ilyet, mert tudtam, hogy szép lesz, mert azért... Csak azért nem akartunk ugyanolyat, mert akkor így mondjuk egymásnak, hogy te utánozod, meg ezek azok. Igen, de amúgy nem szoktunk annyira veszekedni. Hát azért szoktunk, Hát, gyerekek. azt mondom, hogy kamút ilyet mutatom. Jó, ezt fel is fogom húzni, úgyhogy megállítom addig. Várjatok. Srácok, 3, 2, 1! Én így, amúgy nekem nincsen szoknyám. És Bár most mit ilyen megyünk ki, élő? és megmutassuk a mamának. Nem. Néne. Vagy jó, oké, addig megállítsuk. És már csak egy pár Srácok, dolog. itt vagyunk, és most le fogom Már csak vetkőzni. egy pár dolog maradt. Igen, le fogom vetkőzni. De nem Akkor a, sziasztok. ugye nem a videóban.
Most látod, beraktam az én táskálmat. És azt mondta Nati, hogy utána majd mondd el. Mondok egy titkot. Mondok egy titkot. Azt akartam mondani, hogy ez az utolsó utolsó dolog tárgy volt. Ez titok. A titok, igen. Az utolsó tárgy volt. Anyukánk hazaér, és akkor majd megint előszedjük ezt, ugye? Igen, majd anyukat mondjuk. De mennyi az idő? Ó, minden anyu 10 perc. Vagyis 14 perc. Hát nem 14, 20 perc. Mondjuk 20 perc és nem. És megyünk a Rubenhoz. Nem 2-kor, mert azt mondta, nem, majd én meg a Kevin megyünk. Nem 2-kor, hanem 3-kor megyek. Nem 4-kor, hanem. Ruben mondta, hogy 2-kor menjek, de sajnos nem bírtam 2-kor menni. Majd Vagy holnap, 4-kor, azt mondtam 4-kor. vagy 4-kor, vagy Visszatesszük a 2-kor, de táskákat, mert próbálunk még több dolgot visszatenni. Mindegy. Ennyi lett volna ez a videó. nekem ez a nagyon tetszett, Igen, jó nekem áll is. rajtam. Szerintem minden emberen jó áll. Ez a Kacsinak a cipője, ami Temus. Szerintem írjátok meg kommentből Shine. És vagy szerintem vannak olyan emberek, akiknek Temus a cipőjük. persze. Minden. Szerintem van olyan ember, mert nem csak mi vagyunk Temusok. Aha, De mostanában olyan sokat rendelünk, hogy konkrétan 120 000 forint elmegy anyámra. Képzeljétek Bármint el. a dolgunk. Anyura, És- anyu, na, amit ne rendel, képzelj- 100 000 forintja ment. Ez az egész dolog. Na, ne képzeljétek el, hogy a hajam szétjött, ahogy próbáltam a ruhákat, de semmi baj. Ne Na mindegy, nézzétek. ennyi lett volna ez az egész videó. Sziasztok! Sziasztok. Amúgy itt a Kevin. Miért nem mondtad, hogy írjátok meg kommentben, hogy Temus? Vagy Shine. Shine. Igen. Ezt azt akartam mondani, hogy sziasztok. És amúgy még ment a videó.